Üdv a Home Office Studio sorozatnak mai részében, ahol a hangról lesz szó. Hogyan alakítottam ki ebben a szobában, hogy minden jól szóljon, egyszerűen csak működjön. A mikrofonoktól kezdve a hangfalakon át, amik igazából stúdió monitorok, a fejhallgatókig, és hogy hogyan hangkezeltem az egész szobát, ami nagyon-nagyon fontos. A hangkezelés az egyik legfontosabb dolog, hogyha hangról van szó. Mielőtt belevágunk, jöjjön az intro. Szeretnél pár fokkal jobban belemélyedni, hogy melyik a legjobb árértékarányú eszköz, hogyha hangról van szó? Nos, ez a videó pont neked szól. Elég sok dologról fogunk beszélni, főleg, hogyha az egész sorozatot vesszük, de minden, amiről szó van, az linkelve van a leírásban, a like gomb alatt, hogyha úgy érzed, hogy értékes ez a videó, akkor be is nyomhatnád a like gombot. Na de, hogy hangzik, hogy még jobban belássuk magunkat a hangzásba, érted? Hangzás. Szóval, audio. Kezdjük a mikrofonokkal. Nekem 3 mikrofon van az asztalhoz rögzítve. Az első ilyen a Rode PSA-1, amin egy Sennheiser MKH-416-os puska mikrofon van, és nagyon kényelmesen pont a monitoromtól jobbra az A7S3-a mellett van, és nagyjából ilyen messze épp nem látod a keretbe. Nem veszi el a főfényemnek is a bármilyen helyét, de így nagyon közel van hozzám, egy ilyen tiszta frémet tudok csinálni, és olyan közel van ugye a hanghoz, amennyire csak kell. Szerintem teljesen rendben van, és ez az egyik kedvenc mikrofonom, puskák közül a kedvencem, fenomenális. Hogyha érdekel erről egy részletesebb bemutató, akkor nézd meg ezt a videót. Térjünk át a 2 másik mikrofonra, ami az asztalnak az oldalán vannak. A Shure gyártja őket, az egyik a legendás SM7B, és itt van a kistesó, az MV7-es. Mind a kettő egy nagyon jó ilyen rádiós, búgó hangot csinál, amit akár én is használhatok meg, hogyha van egy vendégem, akkor neki is oda tudom adni azt a mikrofont, és akkor mondjuk beszélgetünk. Amúgy erről is van egy külön review, klik vagy link a leírásba. A 2 Shure mikrofon egy Elgato nevű cégnek a mikrofon állványain vannak. Az SM7B-hez, mivel ezt használom leginkább, hogyha mondjuk szeretnék egy ilyen talking head videót, egy ilyen tradicionális mikrofon állványt, kart használok, amilyen V alakba jön be. Szerintem nagyon jól néz ki maga, ilyen robosztus az Elgato, sokkal jobb, mint a Rode. Az MV7-nek ugyanúgy az Elgato, ahogy mondtam, adja a kis állványát, ezt tudják, hogy Elgato Wave Mic Arm LP, de a tradicionális V-hez képest ez így egy ilyen lapos dolog, amit ki tudok így hajtogatni, és nyilván amikor elteszem, akkor sokkal kisebb helyet foglal el, szerintem jól néz ki, de ugyanúgy be lehet állítani, hogy a megfelelő szögbe legyen, amikor mondjuk azt használom. Imádom. Az összes mikrofon különböző más eszközökön keresztül csatlakozik a géphez. Az első és legfontosabb, hogy a Mogaminak a nagyon jó minőségű XLR kábeleit használom, hiszen nagyon jó mikrofonokról van szó, ezért nyilván a kábeleken nem szabad spórolni. Tovább az eszközökre. Az első a Cloud Lifter, ami egy úgynevezett mikrofon aktivátor. De mi a fenét jelent ez? Hát lényegében így megemeli a mikrofonnak a jelét, és egy extra gain-t biztosít, kvázi hangerőt, anélkül, hogy bármilyen minőségromlás legyen. És mivel az SM7B annyira halk, hogy kell neki ez az extra boost. És ha bár az MV7-nek és a Sennheisernek nincs szüksége rá, de mivel van Cloud Lifterem, ezért ezen keresztül viszem be az audio interfészbe, és így térjünk is át, mert ugyanis 2 audio interfészt használok. Az egyik a Focusrite Scarlett, ami talán az egyik legelterjedtebb és kedveltebb hangkártya, külső hangeszköz a content kreatorok, tartalomkészítők között. A 2i2-nek 2 XLR portja van, és
konkrét saját forgató gombok, amikkel ugye tudod a gain-t állítani, a hangerőt, phantom power-t belerakni, és akár monitorozni is tudod a hangodat. Az Audient Evo 8 egy ugyanúgy nagyon magas minőségű és 4 XLR porttal rendelkező eszköz, de akár hangszereket is tudsz hozzá csatlakoztatni, és nyilván a hangfalakat is mind a kettő audio interfészhez is hozzá lehet kapcsolni. Amit nagyon szeretek amúgy az Audientbe, hogy van egy konkrét mute gomb rajta, ami amúgy nagyon érdekes, mert elég sok némító lehetőségem van. Nyilván magán ugye az Audient Evo-n is le tudom némítani magam egy gombnyomással, az Elgato Stream Deck-et is tudom használni némításra, és amúgy, hogyha a Shure SM, nem az SM, az MV7-et használom, ott van egy konkrét némító gomb, valamiért ilyen sok némító lehetőséget szeretek. De most beszéljünk egy másik részéről a hangnak, ami a hallgatás. Semmi meglepetés nincs benne, vagy hangfalakat, vagy pedig fejhallgatókat használok. A hangfalak ugye igazából dedikált stúdió monitorok, ami azt jelenti, hogy egy valamivel laposabb, de mégis realisztikusabb, szélesebb hangot biztosítanak. A márka, amit én választottam, az Edem Audio, és a TV5 szériáját használom, imádom. Az izoakusztiknak egy ilyen hangelnyelő kis standjára raktam, hogy még semmilyen rezonancia ne legyen, valamint hozzáadtam ugyanúgy az Edem Audionak a T10S nevű mélyládáját, 130 wattos output, egy ilyen kompakt 10 incses, nagyon jó matte black design, nagyon tetszik, és még egy extra basszust ad az egészhez, és hát egy ilyen kicsi térben még tényleg sok is. Amúgy ezekről a hangfalakról is, illetve stúdió monitorokról van egy külön review, ugyanúgy klik, vagy pedig link a leírásba a like gomb alatt, azt nem is tudom, hogy mondtam már, hogy ha értékes ez a videó, benyomhatnád a like gombot. Említettem, hogy néha fejhallgatót használok, nyilván, hogyha mondjuk valahova elmegyek, vagy nem szeretnék csak mondjuk itthon zavarni másokat, vagy este van, akkor fejhallgatókat használok. Ha nem editálok, akkor vagy a sima AirPods 2-t, vagy pedig az Apple AirPods Max-ot használom YouTube-hoz, zenehallgatáshoz. Van erről is egy külön dedikált review, vagy ha még nincs fent, majd jön, de röviden, amit nagyon szeretek benne, hogy az Apple ökoszisztéma egyszerűen csak működik. Automatikusan csatlakozik az iPhone-hoz, iPad-hez, géphez, átvált minden körül, van ez az úgynevezett Dolby Atmos, amivel ha forgok, tényleg onnan hallom a hangzást, ahonnan jön, és nagyon jó minőségű a hang, plusz az AirPods Max szerintem az egyik legjobb noise cancellingbe, tehát hogy kizárni a külső zajokat. Még sajnos Covid miatt nem próbáltam például repülőn, de szerintem meg fogja állni a helyét, főleg, hogy ez ugye a fül fölött van, tehát nem a fülünkbe, hanem az egész benne van. Imádom, nagyon szeretem, meg jól is néz ki. De van valami, amire egyáltalán nem jó. Ez pedig akkor, amikor vágok és dolgozom, hiszen akkor teljesen old school kell mennem, és az Edem Audio Studio Pro SP5-öt használom, amit egyből az audio interfészhez csatlakoztatok, mert így tényleg egy 0-0 késleltetéssel hallom a hangot, amit egyszerűen az AirPods-okkal nem lehet megcsinálni, és nem is tud vele versenyezni. Ugyanúgy, amikor mondjuk valami külső forgatáson vagyok, akkor magammal viszem az SP5-öt, mert rengeteget segít abban, hogy ugye monitorozzam a hangot, amikor éppen veszek fel. Szuper, tényleg jól néz ki a dizájnja, egy ugye zárt, nagyon dinamikus az, amit hallasz vissza benne egy prémium minőséggel. Hogyha a frekvencia tartományát megnézzük, az 8 Hz és 38 kHz között van, nagyon-nagyon minimális disztorció, mert a szenzitivitás, az érzékenysége 95 decibel per fülnél, és pont ez az a dinamikusság, amit nyilván, hogyha hallod, akkor érzed igazán, de nagyon-nagyon jó benne hallgatni. Talán ez azért is lehet, mert az Edem Audio egy partnerséget kötött az Ultrastone-nal, aminek van egy olyan technológiája, hogy S-Logic Plus, aminek köszönhetően valahogy, ahogy a fejünkön van az SP5, szinte nem is érezzük, hogy ott van, ezért tényleg hosszú órákon keresztül is, hogyha használjuk, nagyon-nagyon kényelmes. Még egy említése méltó dolog, hogyha már így körülnézek az asztalomon, az az, hogy pár éve így rákattantam egy lelkes, amatőr tanulóként teljesen bénán a zene
ugye music productionre, ezért beszereztem egy MIDI keyboardot, egy ilyen digitális zongorát, meg egy elektronikus dobot, és néha így játszadozom ezekkel Logic Pro X-ben, vagy Melodixon tanulok, meg amúgy szerintem baromi jól néz ki az asztalon maga a zongora, vagy ugye MIDI keyboard. Utoljára, de nem egyáltalán nem utolsó sorban, mert ugye ez a legfontosabb, ezt mondtam a videó elején is, beszéljünk a hangkezelés, hogy hogyan kell egy szobában a hangot megoldani. Valamiért ez a kis szoba egy ilyen Bermuda háromszög volt, és borzasztó hangzása volt. Ezt én a legrosszabb módon tanultam, meg csináltam videókat, nagyon rossz volt a hangja. Pedig azt mondják, hogy mielőtt bármilyen drága mikrofonra költünk, vagy audio eszközre, először hangkezeljük a szobát, sokkal többet ér. Egyszerű, nem nagyon drága, sima ilyen kis habkartonokat tettem, különböző részét mögöttem is látod a szobában, úgynevezett basszus csapdákat, és figyelj, hogyha tapsolok egyet, nem lesz visszhangja, vagy nagyon minimális, és pont ez a lényege. Nyilván, hogyha ez most nem lenne itt, mint keresek, megpróbálok egy olyan videót, ha tudom, akkor ide berakom, akkor igen, nagyon durva visszhangja van, de most már nincs. Legalábbis szerintem már elég jó a hangzás, de ez döntsd el te. Szerinted milyen a hangminősége ennek a videónak? Nagyon megköszönöm, hogyha bármilyen gondolatod van, vagy tipped, akkor megírnád a komment szekcióba, és elindítanánk egy beszélgetést. Így a videó végére az fontos elmondanom, hogy ez az egész egy óriási overkill egy kisebb tartalomgyártónak, mint én, egy ilyen kicsi stúdióba egyáltalán nincs szükség ennyi mindenre. De remélem, hogy néhány olyan tippet, gondolatot tudtam adni, amivel te is ki tudod alakítani azt a produktív, inspiráló, kreatív környezetet, amiben tényleg megjön az ember alkotási kedve, és a technika segíti. És ezek által a tippek, trükkök által ki tudod alakítani a te saját verziódat. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy te hogy állnál hozzá, hogy kezelítenéd meg ezeket, úgyhogy kérlek, írd meg kommentbe, hogyha gondolod. Több márkával megtiszteltetés, hogy együtt tudok dolgozni, és nyilván ezért tudtam azt is megtenni, hogy teljesen a nulláról találhattam ki ezt a setupot. De hogyha most kezdesz, akkor rengeteg más aspektust is meg kell nézned. Ugyanúgy igaz ez például a világításra, a kamerára, hogy milyen asztalt veszel. Úgy gondolom, hogy mindenkinek el kell végezni a saját házi feladatát, időt szánni rá, és különböző aspektusokat megnézni. Hiszen rengeteg eszköz elég drága, és hogyha egyszer már döntöttél, akkor nyilván azzal kell élned. És pontosan ez az egyik indoka annak, hogy megcsináltam ezt a sorozatot, és különböző dedikált videóim vannak a különböző aspektusokhoz, különböző funkcionalitásokra. Szóval végezz el a házit, és az a házi feladatod, hogy nézd meg ezeket a videókat, és mélyedj el benne. Nyilván természetesen csak azután, hogy belájkoltad a videót, és feliratkoztál a notifikációval. Csináld meg, kérlek, most. És hogyha megvagy vele, akkor igazából ennek a videónak vége is. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, végignézted, és remélem, hogy valamelyik, mondjuk ezekben a videókban találkozunk. Szia! Sziasztok!